Szlovákiában vagyunk, nem sokkal a magyar határ mellett. Gombaszög, idehaza a nyári táborai mellett egyeseknek a pálos kolostora miatt lehet ismert. Ezt még a 14. században építették, de aztán pár száz évvel később a császári seregek lerombolták, ennyi maradt belőle. Romja ma a vidék egyik legjelentősebb kolostorának egyedül látható emléke. De nem sokat maradunk itt, hiszen a szomszédos Szilicén már futnak a versenyzők. A kalocsai TSS-e, a Kecskeméti Zöld Sportok Egyesülete és egy kassai tájfutóklub ugyanis itt rendezte a közös szlovák-magyar középtávú és váltóbajnokságot a településen található jégbarlang parkolójánál. A közös rendezés ötlete még kávézás közben született meg. Rábólintottunk, hogy igen, csináljuk meg. Igen, csak hát ez egy nagyon nagy projekt, igen, és rengeteg idő szükséges. A rendezőség szempontjából, a futók azoknak egyszerűbb, de a rendezőség szempontjából, hogy minden jó legyen, minden sikeredjen, abban sok munka van, 2-3 év munkája. Torna görgői karsztban vagyunk jelenleg, és a világ 5-6 ilyen terepen rendelkezik. És ez egy ilyen, nagyon igényes, sok a kő, ajnövényzet, gazdag, nehéz rajta a futás. Jó lábakat igényel, lehetne a tájékozódás ABC-je is talán, mert a töbrösök azok nagyon értékes terepek. Másik oldalon természetesen az átnyúl Magyarországra is, aktelekre. Tehát ti is, ha akartok, akkor részt vehettek ilyen terepen. No de mi is az a töbör? A szakirodalom szerint ez a leggyakoribb és legjellegzetesebb felszíni karsztforma. Kerekded, zárt színvonalú mélyedés. Átmérője néhány métertől akár a több száz méteresig is terjedhet. Egyesek alja sík, másokban határozott mélypont található, és nyílhatnak benne víznyelők vagy zsombolyok is. Érdekesség, hogy utóbbiak nem a mélypont környékén, hanem a töbör valamelyik lejtőjén. A hegyek és a többrök váltakoznak, és az egyikben van eséstüske, a másikban nincs, tehát azért meg lehet különböztetni a térkép alapján, de hogyha az ember egy kicsit nem figyel, akkor az egyből becsapja az embert, hogy akkor most a hegyre futok fel, vagy a többörbe megyek be. Tehát a térképről leolvasni azt, hogy mi következik, ez igen csak nehéz. Két bajnokságot megszervezni egyszerre azért nem egyszerű, mert mindkét országban más a középtávú OB lebonyolítási szisztémája. Amíg Szlovákiában csak döntőt rendeznek, addig nálunk délelőtt selejtezőn vesznek részt az atléták, majd egy rövid pihenő után délután jöhet a döntő. Ez a pályakitűzés szempontjából is kimondottan izgalmasnak ígérkezett. Hát itt most a legnagyobb kihívás az volt, hogy a selejtezőt és a döntőt nem tudtuk szétválasztani területileg. Így egy területen kellett kitűzni a selejtezőt és a döntőpályait, úgyhogy a két pálya, tehát azonos kategóriában lévő két pálya az teljesen különböző legyen. És ez volt itt a legnagyobb kihívás, hogy két teljesen különböző pályát kellett csinálni egy kis területen, és ezt mind a közel 80 kategóriának meg kellett tudni csinálni. Ami a versenyzők dolgát nehezítette, hogy a többről sziklás, kőmezős területen helyenként térdig ért az ajnövényzet, így aztán igazán kemény kihívás várt a mezőnyre, ahogy egy magyar bajnoki futamon illik. Régen futottam így hosszabb ideje viszonylag ilyen technikásabb erdei pályákat, most egy kicsit így vissza kellett rázódni, de már a selejtezőt is nagyon élveztem, illetve úgy éreztem, hogy mind az energia, mind a mentális állapotom elég jó most, úgyhogy igazából csak nagyon élveztem a futást mindkét alkalommal, és hibák ugyan becsúsztak, de azt hiszem elég felszabadultan tudtam most futni. Az ember úgy érzi itt magát, mint a mesében. Várod, hogy a kövekből trollok legyenek, de ez egyszer sem történik meg. Aztán a sűrű sötét erdőben időnként a napfény utat tör magának, és már is más arcát mutatja a táj. A varázslat csak egy rövid ideig tart. A versenyzők úttalan utakon haladnak előre, és találnak meg olyan eldugott pontokat is, ami a bójától pár méterre még nem is látszik. A férfi és a női mezőnyből is volt 3-3 meghatározó versenyző, akik különböző okok miatt ezúttal nem tudtak rajtozálni. Az utóbbi évek bajnokai közül Bujdosó Zoltán, Ormai Mihály és Jónás Ferenc a Jukolán, Mérő Dominika a Venlán indult Finnországban, de nem volt itt Gárdonyi Csilla sem, Máramarosi Rita pedig az utolsó pillanatban sérülés miatt lépett vissza.
A nőknél aztán nagyon hamar kiderült, hogy ez a nap egy még ifikorú lányról szól majd. Mikes Janka ugyanis már a pálya első harmadában utolérte a nála 3 perccel korábban rajtoló Sárközi Zsófiát. Így az egy héttel korábban cseh bajnokságot is behúzó momos futó érezhette, hogy akár várakozáson felül is lehet számára ez a nap. A legnagyobb ellenfele, ahogy azt vártuk, a címvédő Mag Viktória volt, de a salgótarjáni dornyai tájfutója ezúttal nem bírt hegyvidéki riválisával. Nagyon magabiztos vezetés egyelőre a MOM hegyvidékes a versenyző nőjétől. Piciket hibázgattam, de nagy kavarás nem volt benne. Viszont nagyon meglepődtem azért az eredményen, és nem számítottam rá. Pálya első harmadában utolérted Sárközi Zsófit, aki 3 perccel rajtott előtted. Ilyenkor ez nagyon bizalmat ad, hogy akkor még lehet nyomni, mert ebből akár jó eredmény összejöhet? Nyilván ez egy jó visszajelzés, hogy állok a pályán, hogyha utolérek valakit. Nyilván önbizalmat is ad, ez így volt ma is. Szerintem a lefele az sokkal nehezebb egy ilyen sziklás terepen. Én szeretem ezeket a töbrös terepeket, ilyenek vannak Lipicán is, és azok a versenyek is szinte mindig jól mennek, és nagyon szeretem őket, úgyhogy úgy látszik, szeretnek engem a töbrök. A férfiaknál ott volt a mezőnyben mások mellett az a Baumholzer Máté, akinél többször senki nem nyert kobot. Ő és a PVSK korábbi versenyzője, Vinicai Ferenc 4-4 alkalommal diadalmaskodtak, a pécsiek klasszis azonban ma nem tudta behúzni az újabb elsőséget. Van sajnos 7 második helyem is, fizikálisan is nagyon ott kell lenni, és ezt a rövid távot nagyon sokan kibírják, és emellé általában olyan terepeken rendezik, amik lekorlátozzák a legjobb tájfutót is. Bármennyire is akartam gyorsabban futni a sziklák miatt, egyszerűen vagy nem találtam a lépést, vagy nem mertem gyorsabban futni, és ez bőven elég arra, hogyha valakinek kijön a lépés és hibátlant fut és összehozza, akkor simán tud nyerni, úgyhogy nem tudom, mikor lesz még egyszer ekkora esélyem nyerni, de ez van. A férfiaknál a 40. évében járó Göszvein Csaba 16 évvel ezelőtt győzelmet ünnepelhetett ebben a számban, és olyan jó formában van, hogy most is odaért a dobogóra. De nem sokkal maradt le onnan a vele egyidős Zsebeházi István sem. Mindketten ezzel a teljesítményükkel jelezték, velük bizony a nyári EB kvalifikáción is számolni kell. Nekem 2 évvel ezelőtt jött egy belső fuvallat, nem tudom honnan. Elkezdtem jobban érezni magamat futás közben, elkezdtem jobban érezni a tempót, jobban érezni az erőt. Én magam sem tudom, hát ez egy olyan találmány, amit az ember úgy véletlenül felfedez, de nem kell bele egyébként azért nagyon-nagyon sokat belegondolni. Én úgy érzem, hogy amit tudok és szabadidőmet bele tudom tenni, azt beleteszem. Nagyon-nagyon élvezem azt a közeget, akik ellen versenyezhetek, mert ezek a fiatalok, akik most ilyen 20-25 év között vannak, nagyon tehetségesek és nagyon viszik az embernek így a lelkét, meg így a lendületét, hogy csinálja. Most már nagyon közel van az Európa-bajnokság. Motoszkál a fejedbe, hogy bekerüljél valahogy a csapatba? Januárban engem a szövetségi kapitány a B keretbe beválogatott. Én úgy érzem, hogy jelen pillanatban eléggé a vonalon táncolok. Néha úgy érzem kicsit a vonalnak a másik oldalán, néha talán egy kicsit beljebb a vonalon. Nyilván szeretnék kijutni, tehát ez a cél. Ha nem sikerül, akkor nyilvánvalóan lelkes szurkolói leszek a csapatnak, de jelen pillanatban még az a cél, hogy kijussak. Nagyon örülök az Zsebeházi Istvánnak is, illetve a Göszvein Csabának is, hogy idősebb versenyzőként ugyanúgy harcolnak a fiatalokkal és megnehezítik a helyzetüket. Én mindenféleképpen látok rá esélyt, hogy az Isti is és a Csaba is be tudja magát verekedni a csapatba. Az fő kérdés lesz az, hogy melyik versenyszámba, de ezt majd a válogatók környékén fogjuk tudni látni. Bakó Áron a verseny hetében kisebb betegségen esett át, sokáig kérdéses volt az indulása is. Felkészültsége és rutinja azonban megint dobogót ért. Sokáig vezetett a versenyben, de aztán végül meg kellett elégednie a második hellyel. Kedden kiment a bokám elég csúnyán, és este lebetegedtem, úgyhogy én számomra egy top 6 az már óriási siker volt így mondjuk pénteken, amikor még abban se voltam biztos, hogy elinduljak-e. Én nagyon megleptem saját magamat, úgyhogy én nagyon boldog vagyok. Szilicén a középtávú OB-n nem csak a nőknél, a férfiaknál is új bajnokot avattak. Demeter Ambrus néhány éve a selejtezőt már megnyerte, de aztán a döntőben voltak nála jobbak. Most ellenállhatatlanul futott a miskolciak reménysége, így élete első felnőtt aranyérmét ünnepelhette. Demeter Ambrus átveheti tehát a vezetést férfi elitben. A dobogóhoz csapattársai egy különleges ceremónia keretében vitték oda. Szoktunk edzőtáborba járni itt a határ másik oldalára, Aktelekre, de legutóbb ugye talán a 2021-es hosszú távú OB-n futottunk hasonló terepen élesben. Azóta volt egy edzőtáborunk itt tavasszal, az útnak a másik oldalán,
az elmúlt 2 hétben is jártunk ilyen terepekre versenyre, úgyhogy ez a bátorságot a terepen való mozgásban jól segítette szerintem. Mikor nehezebb ilyen sziklás terepen futni, hogyha lefele éppen ereszkedtek és lehet nagyobb tempót menni, vagy fölfele? Fölfele alapból lassabban mész egy ilyen emelkedőn, úgyhogy igazából ott talán a botladozást nehezíti, lefelé viszont tényleg attól függ, hogy mennyire vagy bátor, mert nagyon be lehet rezelni egy ilyen lefelétől, csúsznak a kövek, főleg szögesbe, minden lépésnél veszély van, de ha nyomod, akkor lehet lefelé is gyorsan menni, de az sokkal félelmetesebb. Ugye lesz majd Erdőbe, középtávon, Európa-bajnokság Magyarországon. Most már azt ki lehet mondani, reális célkitűzés, hogy te ott legyél a csapatban? A magyar csapatban nagyon szeretnék ott lenni, de eddig a hosszú táv volt a célkitűzés. Ezután átgondolom, hogy a középtávra is készüljek. Ha oda nem, akkor a váltóba szeretnék mindenképpen bekerülni, az is hasonló. Ez volt tehát a középtáv OB. Maradunk azonban Szilicén, hiszen hamarosan megmutatjuk a váltóbajnokság összefoglalóját.